Ábrahám Egyiptomban. Egyszer éhínség támadt azon a földön. Nézett csak, hogy kiszáradt a zöldfű. Itt bizony nem lesz semmi termés. Nem lesz búza, és így nem lesz kenyer sem. Ezért elment Ábrahám Egyiptomba. Amikor már közel járt Egyiptomhoz, ezt mondta feleségének, Sárának. Sára, szép asszony vagy. Ha meglátnak az egyiptomiak, azt mondják majd, ez a felesége. Engem megölnek, hogy téged a fáraónak adhassanak feleségnek. Mondd hát azt, hogy a húgom vagy, hogy jó sorsom legyen általad, és ne öljenek meg miattad. És így történt. Amikor Ábrahám Egyiptomba érkezett, az egyiptomiak látták, hogy nagyon szép az asszony, és ezért elvitték a fáraó házába, és a fáraó felesége lett. De nagy csapásokkal sújtotta az úr a fáraót és házát Sárával történt házassága miatt. Bölcsei meg is mondták neki. Ezért hívatta a fáraó Ábrahámot, és ezt mondta. Miért nem mondtad meg nekem, hogy a feleséged? Miért mondtad, hogy a húgod? Csak ezért vettem feleségül. Most aztán itt a feleséged, fogd és menj. Embereket is rendelt mellé a fáraó, és azok kivezették őt, feleségét és mindenét, amilyen csak volt. Most pedig következik az aranymondás. A hamis ügytől maradj távol, mondja az Isten, mert én nem adok igazat a bűnösnek. 2 Mózes 23:7.